Üdvözöllek! Ebben a videóban egy boka, illetve lábfejerősítő tornát fogok bemutatni. Elsősorban futóknak készítem ezt a videót, ugyanis rengeteg sérülést meg lehet előzni, hogyha odafigyelünk a bokánk, illetve lábfejünk egészségére. Akár még a teljesítményünket is tudjuk vele növelni. Emellett, hogyha bokasüllyedésed vagy lúttalpad van, akkor is ajánlom a tornát, viszont érdemes lehet egy gyógytornászhoz is fordulni, főleg, hogyha nagyon éles a fájdalom. Eszközigény tekintetében egy papírzsebkendőre, vagy esetleg egy törölközőre lesz szükség. Kezdhetjük szerintem. Okés. Az első gyakorlathoz helyezkedj el egy széken, és bokakörzéseket fogunk csinálni. Az a lényeg, hogy minél nagyobb ívben történjen a bokakörzés, érezd, hogy dolgozik ténylegesen a bokád és dolgozik a lábfejed. 15 másodpercig fogjuk csinálni az egyik irányba, 15 másodpercig a másik irányba, utána lábfejcsere. Kezdhetjük. Tényleg az a lényeg, hogy minél nagyobb mozgásterjedelembe végezd ezt a gyakorlatot. Oké, most irányváltás. Oké, akkor most lábfejcsere. Megint irányváltás. És kész. Rendben. Most a következő gyakorlat az lesz, hogy a nagy lábujjunkat minél magasabbra felpróbáljuk emelni, és utána a másik 4 lábujjat. És ezt váltogatni. És itt is próbáljunk meg minél jobban dolgozni, minél magasabbra emelni a lábujjadat. Érezd, hogy a talpadnak az izmai dolgoznak. Ezt 45 másodpercig fogjuk csinálni. Kezdődhet. Érezd, hogy tényleg minél jobban dolgoznak a lábfejed, illetve talpad izmai. Amikor a lábujjadat emeled, az ellenkező lábujjadat próbáld meg lenyomni a talajba. Okés. Most mind az 5 lábujjunkat felemeljük nagyon magasra, és vissza le. Mind az 5 nagyon magasra, és szétterpeszt, és le. Ezt is 45 másodpercig. Magasra, szétterpeszt, le. Itt is tényleg az a lényeg, hogy küzdj, érezd, hogy dolgoznak a lábfejed izmai. És kész is van. Oké, a következő gyakorlathoz fel fogunk állni, és 45 másodpercig lábujjhegyen fogunk járni. Szóval 45 másodpercig igazából akárhol, hogyha szeretnéd csak köröz, az a lényeg, hogy 45 másodpercig szépen lábujjhegyen járás. Itt is tényleg próbálj meg minél magasabbra, minél jobban kifeszíteni az izmokat. Érezd, hogy dolgoznak a vádlik. És így tetszőlegesen bármerre. Az lényeg, hogy járkálj.
Már érzem is a vádlimat. Rendben. Most 45 másodpercig sarkonjárás. Itt is próbálj meg minél jobban küzdeni. Próbáld meg minél magasabbra emelni a lábfejedet. És itt akármerre. Sarkonjárás. Kész is. A következő gyakorlatod megint szükséged lesz a székre. Itt az lesz a lényeg, hogy felemeled a lábfejedet, a sarkad az nem marad, és aztán minél bentebb próbálod közelíteni a lábfejedet, utána minél kintebb. Minél bentebb, minél kintebb. Ezt 30 másodpercig fogjuk csinálni. Itt is úgy dolgozz, próbálj meg minél nagyobb mozgástartományban dolgozni, érezd a lábfejednek az izmait. Igen, és a sarkad az folyamatosan maradjon a földön. Kész is van. A következő gyakorlathoz lesz szükségünk a törölközőre, vagy a zsebkendőre. Én most egy ilyen kis törölközőt fogok használni. Ezt leterítem szépen a földre. És az a lényeg, hogy megpróbálok ebbe a törölközőre, vagy zsebkendőbe, igazából teljesen mindegy, minél jobban belekarmolni a lábammal, egy kicsit még fel is vehetem, és vissza. Belekarmolok, megtartom, és vissza. 30 másodpercig fogjuk ezt csinálni lábonként, kezdhetjük. Belekarmolok, elengedem. Belekarmolok, elengedem. Ez tényleg a talp, lábfejizmait nagyon-nagyon jól megerősíti. Tényleg sérülés megelőzésre tökéletes. Vagy ha már kialakult alultalp, vagy bokasüllyedés, akkor is tényleg sokat segíthet. Oké, és lábtartáscsere. Remélem, hogy ti már érzitek a lábfejetek, illetve talpatok izmait. Én már úgy kezdem. Kész is van. Megint fel fogunk állni, és 45 másodpercig igazából így felemelkedünk lábújhegyre, lejövünk, és amikor lejöttünk, még felemeljük a lábfejünket és sarkon állunk. Szóval ez így fog kinézni. Ezt 45 másodpercig csináljuk, kezdhetjük. Hogyha nem fogsz semmilyen támasztékot, én most nem fogok semmit, akkor kicsit nehezebb, illetve az ilyen kisebb stabilizáló izmok sokkal jobban dolgoznak. Rendben. Az utolsó 2 gyakorlat következik ennek a kis rövid tornának. Én most már ide jövök a falhoz ennél, mert ez már egy fokkal nehezebb. Itt egy lábas lábújhegye emelkedések és ereszkedések. Ez már egy kicsit haladóbb gyakorlat. Ezt is 45-45 másodpercig fogjuk csinálni. Kezdhetjük.
Én már kezdem egyébként érezni a vádlimot. Lassan vége. Már nincs sok. Kész? Akkor lábcsere. És végeztünk is. Még így a videó végén egyébként azt szeretném javasolni, hogyha elvégezteted ezt a kis rövid tornát, akkor érdemes áthengerezni a lábfejedet alaposan. Egy kis golflabda esetleg, hogyha van, vagy bármilyen kisebb, keményebb henger, erre nagyon jó. Illetve még szeretnék mutatni egy jó kis nyújtást. Az a lényeg, hogy így sarokülésből vagyunk, és a lábújhegyünk az be van hajlítva, és így szépen ráülünk a sarkunkra. Ezt érdemes megtartani egy 20 másodpercig körülbelül legalább. Nagyon jól megnyújtja a talpunk, lábújhegyünk, talpunk izmait, illetve így a lábujjunkat. Illetve ennek az ellenkezője, teljesen rájunk a sarkunkra, és kicsit játszadozunk vele, felhúzzuk a térünket, ez pedig itt így ezt az izmot így elől a vádlinkat, illetve a lábfejünket nagyon jól megnyújtja. És végeztünk is. Remélem, hogy hasznos volt ez a videó. Én azt ajánlom, hogy hetente 2-szer érdemes elvégezni ezt a tornát. Tényleg hosszú távon, sérülés megelőzésben, vagy csak szimplán a lábunknak az erejének a fenntartásában ez rengeteget segíthet. Remélem tetszett. További hasonló tartalmak, hogyha érdekelnek, akkor iratkozz fel. Szia!